Elhinnéd, ha azt mondanám, hogy te is ki tudod takarítani ilyen professzionálisan az autód otthon? Mutatom, ez a professzionális autókozmetikai termékcsalád a Vitcarról van, és ezek lesznek most a segítségemre annak érdekében, hogy úgy tisztítsam meg otthon az autóm, mint egy profi. Kívülről kezdem a Wash & Wax autósamponnal, amiben az érdekes, hogy mély tisztítás mellett viaszos réteget is képez a felületen, így a vízcseppek egyszerűen leperegnek a fényezésről. Nézd csak! Ezt a részt hagyományos samponnal mostam, ez pedig a Wash & Wax-szal. Most jönnek az ablakok, amiben a Glass Sparkle lesz a segítségemre, ami kristálytiszta felületet hagy maga után, csíkok nélkül. Nem hiszed el? Figyeld! Térjünk rá a gumiaproncsokra. Régebben csak vízzel mostam le őket, viszont nézd meg ezt az előtte-utána különbséget akkor, ha Eco-Tile Shine-t is használsz. Mintha új lenne. Végül pedig kitakarítjuk a belsőt. Kiporszívózom, majd áttörlöm a műanyag és gumifelületeket, na meg a műszerfalat. Ehhez egy univerzális tisztítót használok, amely zsírtalanít és az üveget kivéve minden felületet megtisztít. Na milyen lett? Ha meggyőzőnek találod a végeredményt, és te is kedvet kaptál az otthoni kozmetikához, akkor szerezd be ezeket a professzionális autóápolási termékeket a vitkár.hu